Sziasztok, én Zigbi vagyok, és ma bemutatom nektek, hogy hogyan kell kapálni és megművelni a kertet. Na, először is csináljunk egy kertet, most nincs szükségem, de van szükségem rá, igenis van szükségemre. Még szerintem így kell vetőmag. Na hát, fát most egy kicsit csórok innen. Jó, ez, és kell még föld, meg vaskapa, de az van bent a lakásban. Szóval csalom el. Ritkán használtam. Nos, hogy legyen már reggel. Egy napközben. Na mindegy. Legyen egy egyszerű kert, amitől fel nem is kell, csak egy egyszerű kertet akarok bemutatni. Most csákány kellett volna, nem érdekes. Jó van. Tehát legyen sima földünk, azt is tudok. Akkor most nem kellett volna semmit. Tehát jobb klikkel rá kell kattintani, és már meg is van mivel a föld, és ide kell, aztán még egyet csináljunk, mert még van egy vetőrogó. Mert ez ugye sima föld lesz belőle. És kész. Na igen, és utána elgondolkozok, hogy hogyan gyorsítsuk föl ennek a növelését, tehát a növekedését csontliszttel, ebből kell egy pár. És akkor így kell rákattintjuk, már meg is nőtt, így ez is, meg ez is. Egy csontliszt, meg ujjjjjjjjjj, a füvet kicsit megnövesztettem. Új virágom is lett. Nos, így ide. Betőmag is ugrott ki. Az igen. Na. Megnőtt, és akkor most már lehet szedni. És akkor ezzel a búzával együtt vissza is kapunk egy csomó vetőmagot. Amit ismételtem, most már kivezették 64 csontlisztet. Amit megint ugye így, de azt jelezzétek meg, hogyha mondjuk beleugratok a kárba. Kiugrik a föld, az egész. És kezdhetitek előről az egészet. Mert még a föld se lesz megművelve, hopp. És akkor ráugrunk. Az lesz az áldozat. Szóval szedjük le, kézzel le lehet számítani, nem vagyunk mi lusták. Ha végig is, akkor ez van. Na igen, és ezt a búzának, hogy mi használt látjuk, ezt bemutatom. Például lehet vele etetni a tehenet. Nagyon sok búzá most tojásmit keresik. Eldobjuk. Lehet vele etetni a tehenet. Aztán lehet belőle kenyeret csinálni. Amivel búzában nem értem, hogy még ide jönnek. 3 legalóra, mondom 3 legalóra. Ajjajjaj. És akkor lesz 2 kenyerünk. Így. Lesz ember. A csomó búzám. Így vissza a csontlisztre még szükségem lesz a vetőmagból is. Nem lesz belőle segít. Igen, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, lájkold. És oszd meg a barátaidat, hogyha ők se tudták, hogy hogyan kellett megművelni a földet. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!